Hát sziasztok, kedves mackókáim! A mai nap folyamán egy újabb érdekességről fogunk beszélni. ARK lesz, mint látjátok a fotón. A mai napra azt terveztem, hogy beszéljünk az emlékképekről, és hogy mik azok, hogy kapjátok, hogy éritek el. De vágjunk is bele, nincs más hátra, mint hátra. Próbáljunk haladni. Nos. Első körben megnyomjátok az inventory-tokat, vagyis az I betűt. Mondom még egyszer, inventory, vagyis I betű. Ugye itt éritek el a leltáratokat és minden egyebet, amiről már beszéltünk. Itt felül ugye láttok érdekes füleket. Ez a tárhelyhez tartozik, ez a karakterhez tartozik. Nekünk most ez kell, az emlékképpontok. Nos, a játékban nem feats-tek vannak, nem tanulható dolgok vannak, itt emlékek vannak, és ezek az emlékek szintekhez vannak kötve. De még mielőtt előre szaladnánk, beszéljünk arról, hogy itt mit látunk ezen a képen. Bal felső sarok, emlékképek, ugye ez egyértelmű, hogy hol vagyunk. Jobb felső sarokban már egy kicsit érdekesebb dologról van szó. Nézzük végig egyesével. Na, ugye az első fülünk az a tanulatlan emlékképek. Hogyha még ti kezdők vagytok, akkor ez itt tele lesz. Következő fülünk a sziget, vagyis az island. Ez az island, ez a legelső pálya. És a legelső pályán ugye, ami ehhez a pályához tartozik, moddal, avagy mod nélkül, attól függ, hogy hogy játszotok, az összes emlékkép itt meg fog jelenni nektek. Következő a felperzselt föld, vagyis a scorched earth. Itt csak és kizárólag az felperzselt földhöz, vagyis a Scorched Earth-höz tartozó emlékképeket fogjátok látni. Mik ezek, még mielőtt tovább belemerülnék? Ezek a játékhoz tartozó DLC-k, free, illetve fizetős módjai. Ugye a free, az a sziget, és ennyi. Ha már DLC, akkor az a felperzselt föld, az aberráció, az extension, illetve a Veljuero, ami jelenleg freeként üzemel, de hallottam arról is, hogy azt is fizetősbe akarják majd betenni. Reméljük nem fogják, mert annyira nem éri meg. Na de. Kanyarodjunk vissza. Következő ilyenünk, az az aberráció. Itt az aberrációs területhez tartozó összes emlékképet láthatjuk. Utána a extension, vagyis a kipusztulás. Itt is ugye, hogy a pályához tartozó összes emlékképet láthatjuk. Valamint vannak a tech gramok, ezekről majd később szeretnék szót ejteni. De menjünk akkor szépen sorba mindenen. Jó? Ugye szinteket léptek, ahogy farmoltok, építkeztek, gyilkoltok, szelidítetek, és azokkal a szintekkel kaptok ti emlékkép pontokat. Mindegy-egy szinthez más-más mennyiségű emlékképpont tartozik, ugyanis mindegy-egy szinten más-más és más tanulható meg. Viszont, amit tudnotok kell, nem fogtok kapni minden egyes szinten külön emlékképet, pontot igen. De menjünk is szépen sorba, ugye egyes szinthez, ami alapból a játékon belül tartozik, az a jegyzetek, a csákány, a fákja, a pet emót, a Wyvern Stone, és ennyi. Tehát egyes szinten kaptok X emlékpontot, és ezeket tudjátok megtanulni. Az elején majdnem minden szinten kapni fogtok emlékpontokat, vége fele már kevésbé, de majd erről is szót ejtek. Ugye kettes szinten az alaptúlélő dolgok, tábortűz, balta, láncsa. Még mielőtt kérdezitek, és fölmerülhet bennetek jogosan, jelenleg egy saját szerveren játszom, ahol be van állítva az, hogy ha szintet lépek, és a szinthez tartoznak emlékképek, az automatikusan megtanulja. Ezért van az, hogy nálam nem fogtok látni olyan emlékképet, ami nincsen megtanulva, vagy ha láttok is, az valami hiba folytán történik, és ezt a hibát orvosolni fogom. Ugye hármas szinten ruházat,
És egy vizes tömlő. Négyes szint már az alap házépítésnek a dolgai. Alap, ajtókeret, ajtó, tető. Illetve egy darab tárolóláda, amibe tudtok majd cuccokat elpakolászni, amit összeformultatok, de nem szeretnétek, hogy nálatok legyen az inventoriban, mert egy súly, kettő helyet foglal. De itt egészen szintenként egyelőre kapjátok a emlékpontokat, amiből emléket tudtok ugye kiváltani. 26. Végig szintenként. Na, úgy látszik, javították, mert egy időben, azért mondtam, hogy nem kaptok szintenként, mert egy időben voltak szakadékok a pontok között. Most viszont, ahogy látom, beosztottak mindent szintenként külön-külön. És a maximális, ami elér. Tő lehet az a 135-ös szint, de itt már technológiai, vagyis tech dolgok vannak, erről majd később a sorozat vége fele szeretnék beszélni. De igen, jogosan merülhet fel bennetek a kérdés, hogy hát, de Moci, ez miért nem úgy működik, mint akkor ne, hogy minden szét van választva? Nagyon jogos a kérdés, az Ark fejlesztői úgy döntöttek annó, hogy nem szeretnék rétegezni a kitanulható dolgokat, hanem úgy, ahogy van, mindent elétek raknak. Tehát nem fogtok találni olyat, hogy külön ruhák, külön, hogy fegyver, külön, hogy vallás, mert itt ebben a játékban nincsen vallás, csak túlélés. Itt minden szinthez elé nyomnak, hogy tessék, tanuljad. De majd későbbiek folyamán én próbálom videón belül összeszedni, hogy mégis mik vannak itt a játékban, mennyiféle dolog van, tehát építőelem, fegyver, ruházat, díszítés, nyergek, vagy mik. És akkor erről majd egy későbbi videó folyamán beszélünk, jó? De mivel most csak az emlékképekről szerettem volna nektek beszélni, így ez egy ilyen iszonyatosan nagyon rövid videó lesz. Azért köszönöm szépen azt, hogy foglalkoztok a munkásságommal, hogy nézitek, hogy mit alkotok. És úgy unblock mindent köszönök szépen, amit velem foglalkoztok. Legyen nagyon-nagyon-nagyon szép napotok. Vigyázzatok magatokra, jók legyetek, sziasztok!